Hozsánna. Kedrom völgyéből tavasz illat árad, lágyszellő viszi Jeruzsálem felé. A megújulódó élet zsongó muzsikája kíséri halkan a kőházak közé. Gyönyörű tavasz van, mandula virágos, varázslatos, csodálatos napja. Áldozatul küldi a völgy az illatát, és himnusz zeng a Kedron patakja. A város élénk, a nép az utcán tolong, mert kire jött egy ember közelek, aki csodát tesz, betegeket gyógyít. A mesiást várok szíve megremeg. Remény csillan a sóvárgó szemébe, a lelket mén a tűz feldobog. Szabadító jön a világ megváltója, érte a népek szíve vár, dobog. Proféta, Jézus, Názáretben való, egyszerű fiú egy falusi ácsnak, de soha még ember így nem szólott megrázó erővel a bűnös világnak. Szava íszó, mint folyékony arany, igazság, erő, mi belőle árad. Jóság, alázat szimul a szemében, és emberként munkálkodik. Fárad. Messziről morajlást hoz a tavaszi szél, s a csodatevő proféta közeleg, ellenállatotlan csodás erő viszi az embereket egymáshoz közele. Egyszerű ruhában, Szamáráton ülve, jön az ember, s a bűnös barátja. Tanítványai körülötte mennek, sok ezer torok hozsánnát kiáltja. Hozsánna néked, harsog a tömeg, ki jössz az Úrnak dicső nevében. Örömmámor tombol a lelkekben, s legtöbb embernek könny ül a szemében. Hozsánna néked, Dávid fiának, te vagy a dicső, hatalmas király, Izrael népe a proféciák után, Mesiás, Mesiás, a jöttödre vár. Pálmák lengenek, virágok hullnak, szönnyegek terülnek le a poros útra, dicsőség, hozsánna Isten fiának, ki reménységnek örök vízű kútja. Dicsőség néked, Jézus Mesiás! Az örök város így fogad ma téged. Bevonultál a lelkekbe, szívekbe, s meghódítottad te a bűnös népet. A halál. A helytartó előtt lármás tömeg tolong, öklüket rázzák, vádat kiáltnak. Benn Pilátus fogadja az embert, de sokszor némán marad a szent vajak. Tegnap még ünnepelt király volt. Tegnap még szemét nyitotta a vaknak. Ma már fogoly, s dicső homlokára gúnyból tövis koronát raknak. A nép vádol. A nép könnyen felejt. Már nem emlékeznek a sok csodára,
a meggyógyított vakok és bénák is halált kiáltnak az ember fiára. Jézus már ott is áll. Pilátus rámutat. Ime az ember. Én tisztának látom. A tömeg felzúg. Feszíts meg őt! Pilátus szól. Én mégis elbocsájtom. El ne bocsásd! Inkább Barabást! Ami nékünk őt bűnösnek látja. Ha elbocsájtott, vedd most tudomásul, nem vagy többi a császár barátja. A nép követel. Pilátus megtöbben. A császár barátja meghajtja fejét. Csendesen hallgatja a követelést, és megváltoztatja az ítéletét. Szól. Barabás mehet. Kezét megmossa. Az ember vérétől én ártatlan vagyok. És átadja Jézust a népnek kezébe, kik megfucsúfolták a drága főpapot. Kedron völgyében keresztet ácsolnak. Virágok hullanak a tavasz is gyászol. A legszebb virág, a világ reménysége, az emberi szívekben már alig világul. A megcsúfolt mester, a jóság, szeretet, már ott roskadoz a keres súlya alatt. Vér csurog drága sebzett homlokáról, s verejtékével a porba hullanak. Megtört szemében a fájdalom könnye, mint drága gyémán csillog a mezőre. Nincs, aki segítsen, nincs, aki megszánja, durván rátámad a poroszló, az őr. A Golgotára visz fel az utolsó útja. Gyűlölet köve az, amelyel botladoz. Tegnap, hozsánna, virág, diadal. Ma halál, szitok, mind a nép kiáltoz. Már áll a kereszt fenn a Golgotán. Átütve-e drága szív, a lábak, kezek, elszánt ajkáról az utolsó sohaj, sötétség borít be földet és eget. A nép riadtan áll a kereszt körül. Mendőrgéskor egy ajak sem szól, csak a százados szólalt meg utána. Az ember valóban Isten fia volt. Kedron völgyéből tavasz illat árad. A Golgota hegyén nyílnak a virágok. Jézus föltámadott, diadalt aratott, s megváltotta a bűnös világot. Ember, ki az élet útján botladozol, s előtted nincs fény, csak a sötét este. Nem vesztél el, mert az örök élet fénye ragyog le rád, csak nézz fel a keresztre.